Anya elhunyt, és jött az SMS a telefonján, körülbelül 2 napra rá, hogy akkor ő most mehet, és hogy van lehetőség az oltásra, és akkor így néztük a telefonját, hogy hát igen, egy hónappal ezelőtt, ha megjön ez az SMS, akkor most lehetne, itt tartunk. Igen, nem múlt sokan ráadásul. Szóval tényleg ilyen egy-két hét kérdése volt az egész, hogy ő megkapja az oltást. A nővérem és a bátyám felhívtak, hogy azonnal be kell menni a kórházba mind a hármunknak, de ugye apunak már hétvégén is mondták, de apu azt mondta, hogy ő nem akar, mert ő élve onnan már nem jön ki. És akkor hétfőn a házi orvos aput felhívta, hogy azonnal be kellene menni, mert most lehet, hogy kap levegőt, de 1 óra múlva nem biztos. És így apukám belement, de így még a teszt nem volt még meg, még akkor sem, még délután sem. Ismerve anyát, meg így a tűrőképességét, hogy én nagyon sokáig nem ilyen bután bizakodtam, csak elmondta, hogy van, ezt el tudta mondani, de éreztem rajta, hogy ő nem fél, ő nem pánikol, és emiatt így nagyon sokáig, mikor már a tüdőszanatóriumban volt, és miatt napról napra rosszabb hírek jöttek, de bennem nagyon sokáig úgy volt, hogy rajta most így keményebben fog átmenni, hogy ő ezt nem fekszik itthon egy 1,5 hét alatt, hanem rajta őt ezt jobban földhöz fogja vágni, és hogy most a földhöz vágódás történik, és minden nap azt hittem, hogy ez az utolsó rossz hír. Az első 1-2 napban többször elhangzott az a mondat, hogy úgy tűnik, hogy a tüdeje nem érintett. És ennek mind nagyon-nagyon örültünk, mert ő neki felnőtt korában többször is volt tüdőgyulladása, és emiatt aggódtunk, hogy ha neki tüdőgyulladása van, ez most tényleg, na akkor az nagyon-nagyon súlyos állapot. Nagyon örültünk neki, hogy ezt többször is hétfőn és kedd folyamán többször hallottuk ezt a mondatot az ügyeletes orvos, vagy bár nem tudom, akivel éppen beszéltem, mindig mással tudtam csak beszélni, hogy a tüdő nem érintett. És hát nagyon vártuk a PCR-teszt eredményét, és kedden este, ahogy telefonáltam a kórházba, ott azt a felvilágosítást adták, hogy pozitív lett a PCR-tesztje. Az borzasztó volt, amikor ezt így közölték. Covid védekezés szempontjából hasonló kategóriába esett mondjuk, ahogy anyára gondoltam, mint potenciális Covid fertőzött, meg mint ahogy Pannira gondolok. Tehát, hogy nem tettem különbséget az, hogy nem féltettem mondjuk jobban anyát, mint mondjuk Pannit, vagy a nővéremet, vagy magamat. Tehát, hogy én együtt ugyanazt gondoltam magunkról, hogy mi egy szinten vagyunk ebben az egész helyzetben. Én apukámat felhívtam, és mondtam neki, hogy nyugodjon meg, hogy mi is bent vagyunk. Bár mondjuk anyu is ugye beszélt vele már a mentőben, mikor befelé mentünk. És megkérdeztem aput, hogy van. És azt mondta nekem, hogy jobban, de hallottam a hangján, hogy nincs jól. Anyukám is kapott ugye oxigént, én nekem nem kellett, hál' Istennek. És anyukám felhívta apukámat, bár ezt anyukám mesélte ugye nekem, mert később este már egy szobába kerültünk. És aput felhívta, és egy nővérke vette fel, hogy ne hívjuk aput, mert képre kell tenni. És onnantól sajnos nem beszéltem apukámmal.
És hát pénteken már azt mondták, hogy igen, megcsinálták a dialízist, de nem javított jelentősen az állapotán sajnos. És akkor hangzott el egy olyan mondat, hogy ez volt péntek délben az orvostól, hogy az intenzív osztály nem fogadja. És azt kérdeztem az orvost, ez azt jelenti, hogy lemondtak róla? Vagy lemondott róla az intenzív osztály? És azt mondta az orvos, hogy igen, mert hogy nem fog jelentős mértékben javulni az állapota attól, hogy az intenzív osztályra kerül. És ez volt pénteken délben, akkor javasolta az orvos, hogy írjuk meg az osztályvezető főorvosnak a rendkívüli látogatási kérelmet. Elmondta, hogy milyennek a módja. Ő erősen javasolta, hogy éljünk ezzel a lehetőséggel. Még akkor is azt mondta, ha nem búcsú, ha nem is azért, hogy elbúcsúzzunk, de hogy találkozzunk, hogy erőt meríthessem ebből a találkozásból. Azonnal megírtam az e-mailt az osztályvezető főorvosnak, és mai napig nem kaptam rá választ. Nem olvasta el az e-mailt. Hát péntek délután. És ő másnap délelőtt meghalt. Azt tudom mondani, hogy ez egy teljesen gonosz, nagyon rossz tűgyulladás. Ő bekerült ide mi hozzánk, és jelenleg maximális 2 percben sem tudunk a vérébe oxigént juttatni. Ez azt jelenti, hogy olyan súlyos a kétoldali tűgyulladása, hogy ő most haldoklik. Ön úgy látja, hogy bármikor elmehet? Így van. Ezért is szeretném mondani, hogyha beszeretne jönni látogatni, akkor erre van lehetőség. Bocsánat. Igen, de ilyen szempontból, hogy az emberi oldaláról a tájékoztatás, hogy mire az ember áthámozza magát a bürokrácián, addigra, és eljut a közepére, akkor ott az orvos, mint személy, hogy az osztályvezető főorvos úr, ő nagyon, nagyon készséges volt, és nagyon őszinte emberi szavakkal és érzelmekkel beszélt erről az egészről, szóval nyilván, hogy náluk ez mindennapos, vagy egy nap nagyon sokszoros, de hogy mégis jellem és odaadó törődő szavakkal és lelkiséggel tudott beszélni hozzánk, mikor bementünk személyesen akkor is, és rendelkezésünkre állt bármiben, amiben tudott segíteni, vagy kérdésünk volt hozzá, szóval, hogy az emberi oldal az végig jó megtapasztalás és volt, és nagyon-nagyon korrekt élményekkel, meg emberi megtapasztalásokon keresztül volt szembesülnünk, de úgyhogy ha ezeken múlt volna, akkor ezek adottak voltak, csak sajnos nem ezen múl. Amikor mi bekerültünk, én akkor megkérdeztem a nővérkét, hogy átmehetek-e anyuhoz, ugye, amikor nem voltunk még egy szobában, és azt mondta, hogy nem. És lehet, hogy ezért nem mertem nekik mondani, hogy hagyj menjek fel, legalább, mert itthon már így eszembe volt, hogy ha egy-két biztató szót mondtam volna nekik, igaz, hogy ők aludtak, ugye? De ha egy-két biztató szót mondtam volna nekik, akkor lehet, hogy erőre kapnak. És ezt nagyon bánom, hogy akkor nem kérdeztem meg a doktornőt, hogy esetleg nem lenne erre lehetőség.
Nagyon sokat szoktam erre gondolni. Ez a létező legrosszabb, amit láthatsz egy szerettedről, csak hogy... Hát én igazából nem tudtam, szóval, hogy én is azon a videón láttam, hogy ott, ahova beengedték a kamerákat, hogy ott milyen, hogyha egy szobában akár többen is vannak, és éppen gépeken vannak, de nem tudtam, hogy ez ilyen lehet, hogy éppen semmi ruha nélkül, csak egy lepedővel letakarva, szóval már nem reagál semmire nyilván, meg bármit csinálsz, csak ott ő fekszik, szóval ez ilyen leírhatatlan. Meg nagyon megnehezítette nyilván az, hogy be voltunk öltözve nagyon sok rétegben, és éppen azon is küzdöttünk, hogy kapjunk levegőt azokban a dolgokban, és ez így nagyon, nagyon nehéz volt, meg nyilván nem akartunk ott lenni így órákat, mert hát a férfi, aki meg abban a szobában volt és magánál volt, őt meg nem akartuk ott, nem tudom, kellemetlenül zavarni, vagy bármi, szóval hát igen, nem tudom mennyit voltunk benne, szerintem 10 percet, vagy valahogy. Valami ilyesmi. Valójában a covidos elhunytakat nem is boncolják, de nem is öltöztetik fel, mert egy dupla zsákban van a teste, légmentesen lezárva, és azt nem lehet felnyitni. És akkor feltettük a kérdést, hogy akkor meztelenül van. És azt mondta az úriember, hogy igen. És ezt ezért érthetetlen, mert legalább a pizsamáját ráadták volna, ha nem is tud a szép fekete öltönyében nyugodni, hogy a pizsamáját. Mi teljesen össze voltunk nőve, 3-an. Teljesen. Amikor én hazajöttem a munkahelyről, apukám lejött mindig elém, és a busztól még haza is hozott. És ezt napi szinten megcsinálta. Ők mindent megcsináltak. Ők nem csak a szüleim voltak, hanem a barátom és a barátnőm, de tényleg. A fő hobbija, amit nem lehet kihagyni, ez a turkálás, szóval minden mennyiségben, mindenhol ő bármit csak turkálhasson, szóval neki az volt a kedvence, hogy minden második nap szerintem elment turkálóba, és annyi ruha, szóval rengeteg ruhája van, és volt, és igen, az volt a kedvenc tevékenysége. Igen, apával beszéltük is, hogy fogalmunk sincs, hogy ezek után mit fogunk felvenni, hogy én 23 éves koromig én életemben nem vettem magamnak egy ruhadarabot sem, mert hogy nem kellett, nem azért, mert nem tudtam volna elmenni a sarokig mondjuk, de hogy egyszerűen nem szorultam rá, mert akkor már ilyen túltermelésnek éreztem, annyi ruhám volt miatta, hogy sose kellett magamnak semmit vennem. Úgy tudott ölelni. Tehát, hogy akkor azt érezte az ember, hogy semmi baj nincs. 182 centi volt, jó magas, és hát jó volt oda bújni hozzá. Nem kampányolunk ezzel, akkor aki megkérdezi, hogy mi történt, meg hogy történt, annak elmondjuk, hogy és általában ez a reakció, egy ilyen állleesés van, hogy Covid, igen, és hogy két hét, és volt betegsége? Nem. Mennyi idős volt? 50 éves, és akkor ennyit tudunk erről mondani, mert ennyi történt, vagy ennyit értünk mi is belőle.